Sziasztok! Ma Margit-szigetről jelentkezem, éppen a Credor órák bemutatója felé tartok, a Margit-szigeti kaszinóba. Egyébként ma van az autómentes közlekedés napja is, úgyhogy ez alkalomból közösségi kerékpárral érkeztem ide a szigetre, és nagyon érdekes lesz. Kíváncsi leszek, hogy milyenek lesznek ezek az órák. Ha odaértem, akkor jelentkezem. Sziasztok! A rendezvénynek a Margit-szigeti kaszinó adott helyet, de amikor megérkeztem, akkor még a Credor órák hűlt helye fogadott, a Soneri ára több mint 71 millió forint volt, a Minute Repeaternél pedig 151 millió 600 000 forint volt a címkén, elképesztő egy összeg. Volt még 3 keményebb összeg, itt az H2-ket fogjuk majd látni, és az ugye, amit látni lehetett, amikor megérkeztem, az a Grand Seiko-nak az Elegance Collection-je volt, ott ki volt állítva több óra is, köztük egy limitált női modell 3 millió 3-ért, és több férfi modell is 1 millió 8-tól, egészen majdnem 3,5 millió forintig. Üvegen keresztül is látszott rajtuk, hogy minőségiek, és amit még szemügyre tudtam venni, az szintén a Grand Seiko-nak a sport kollekciója. Itt is 5 modellt állítottak ki, és meg kell, hogy mondjam, ebbe a fényben nagyon-nagyon szépen csillogtak az órák, de elvileg ezeket is majd kézbe lehet venni az este során. És végül megérkeztek először az EICHI-2 Credor órák, elég nehezen sikerült beküzdeni őket a helyükre, de aztán végül csak megoldották a mesterek. A porcelán számlapos verziónak platina tokja van, és krokodilbőr szíja, illetve 39 mm-es az átmérője a toknak, és 60 órás járástartalékkal bíró Spring Drive 7R14-es kaliber van benne. Zaratsu polírozás természetesen, és a porcelán számlap pedig kézzel van festve, a mutatók pedig hőkezelt, kékített acélból vannak. Ez a kék verzió, vagyis a Ruri számlapos változat, ugyanaz, mint az előző, ugyanúgy 39 mm-es, 7R14-es kaliberrel és 60 órás járástartalékkal bíró modell. Mind a kettő 24 millió forint fölötti árral büszkélkedhet, és hát a harmadik verzió pedig csak egy 18 karátos rózsa-arany tokkal rendelkező változat, ugyanaz a szerkezet benne, mint a másik kettőben, igazából minden paraméteren megegyezik az előző kettővel. Egyébként, ha már a márkáról beszélünk, ez a Credor név nekem annyira furcsa és ismerős volt, és egyébként szerintem nem sugározza azt a luxust, amennyibe ezek az órák kerülnek. Aztán úgy hasított belém, mint a villám, hogy basszus, hát ez egy karakter hiány buszgyártó cég. És végül megérkeztek az est fénypontjai, a fő attrakciók, a Minute Repeater és a Soneri. Őket is nagyon nagy küzdelem árán sikerült berakni az üvegdobozba, de aztán végül is megoldották. A Minute Repeater 151 millió forintos árával egy 43 mm-es aranytokkal büszkélkedhet, Spring Drive szerkezet van benne, egy 7R11-es, gyönyörűen meg van egyébként munkálva, kézzel vannak polírozva a hidak és a csapágylemezek szélei. 18 karátos rózsa-arany tokban van, ami igazából szerintem a gyengéje az órának, mert szerintem egyáltalán nem néz ki jól a tok, olyan, mint hogyha megcsinálták volna a belsejét hatalmas odafigyeléssel, de a tokra már nem jutott idő, úgyhogy igazából csak belerakták valami prototípusba, és akkor kiadták, hogy tessék, itt van az óra. Egyébként 72 órás járástartalékkal bír, természetesen Zaratsu polírozással van ellátva, a mutatók pedig hőkezeléssel kékített acélból vannak. És akkor ha átmegyünk a 71 millió Sonerire, abban is természetesen Spring Drive szerkezet van, egy 7R06-os, természetesen ugyanúgy 18 karátos rózsa-arany tokkal van, aminek az átmérője 43 mm, és egy hát számomra nem túl tetszetős krokodilbőr szíjjal adják, 48 órás járástartalékkal bír, és ha mondjuk használják a harangokat, akkor 40 óra a járástartaléka. Ami egyébként érdekes, hogy mindkét óra több mint 600 alkatrészből áll, ami rengeteg egy óránál.
És ez egyébként azt is eredményezi, hogy egy évben nem sok óra készül, 2-3 példányt tudnak csak összeszerelni a MicroArtist stúdióban, mert hogy annyira bonyolult és annyira munkaigényes. No meg hát nem is olyan sokan dolgoznak ott. A tok bal oldalán található gombocska megnyomásával az óra elüti nekünk, hogy mennyi az idő. Ami szintén csalódás volt, ugyanis ezt nagyon halkan teszi, úgyhogy sajnos meg sem tudom nektek mutatni, mert olyan nagy volt az alapzaj a teremben. És elérkezett a pillanat, amikor kézbe lehetett fogni az órákat. Aichi 2-kkel kezdtem, a ruli számlapos, platinatokos verzió, hát őszintén szólva nagyon furcsa élmény volt, ugye ez 24 millió forintos óra, amiről most beszélgetünk, és kézbe véve egyáltalán nem éreztem azt, főleg a csuklón, hogy ez ilyen értéket képviselne. Őszintén szólva, ha meg kellett volna satszolnom, akkor azt mondanám, hogy hát ez egy olyan 120-150 ezer forintos óra, és egyébként semmi több, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon furcsa érzés volt. És akkor ugye elérkezett a várva pillanat, kézbe vehettem a 151 milliós mini repeatert. Érzem, hogy ez egy luxus, meg a belseje az gyönyörű szépen ki van munkálva. A polírozott csapágylemezőktől kezdve a gyönyörű virágmintával díszített rugóház fedélig minden nagyon csodaszép. Főleg amikor meg tudtam nézni nagyító alatt is, az valami félelmetesen fantasztikus volt, ahogy a komponensek egymással kapcsolódnak és dolgoznak együtt. Maga az óra is eléggé olyan hatást kelt, hogy igen, ez egy drága óra, de nem mondanám meg, hogy 151 millió forintnál is többe kerül. Egyébként az biztos, hogy ilyen összegű óra soha többet nem lesz a csuklómon, úgyhogy egy különleges élmény volt ebből a szempontból. Aztán, hogy fokozzuk az élményeket, még megnéztem ugye a Grand Seiko kollekciókat is. Őszintén szólva az az érzésem volt, hogyha egy Grand Seikót láttál, akkor kvázi az összeset láttad, mert nagyon-nagyon hasonlítanak egymásra. A kivitelezés teljesen tökéletes, tehát az maximálisan a felületkezelés, ahogy összeépítik, tehát hogy minden gyönyörű, szép és nagyon-nagyon szépen csillog, de hogy alapvetően ez olyan, mintha 12 egy tucat lenne, tehát őszintén szólva az összes Grand Seiko nagyon-nagyon hasonlít egymásra. Ráadásul, ami nagyon nagy csalódás volt, hogy a végén egy Grand Seiko búvárt is felpróbáltam, aminek megtekertem a lünettáját, sajnos, azt kell, hogy mondjam, mert olyan rossz élmény volt, hogy komolyan mondom, a félmillió forintos Villardnak sokkal prémiumabb hatást kelt a lünettája, mint ennek a több millió forintos Grand Seiko búvárnak. Szó szerint lötyögött a lünetta, és a klikje is annyira furcsák és olyan olcsó hatásúak voltak, hogy én teljesen magam alatt voltam, teljesen meglepődtem, hogy ez ilyen is lehet. Hát őszintén ez van. És a napot végül a Margit-szigeti szökőkút zenés fényjátéka koronázta meg. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!